Miért laggolsz? Miért akarod? Megismerted a családomat, csak úgy, mint a múltamat, a vonzódásomat, a vonzó dolgokhoz. És miért vagy még? Minden egyesek szerint az én múltam extrángáz. Szó szerint ezt mondta egy boldog nő. Szerintem egy életkapcsolatnak az őszinteségen kell alapulnia. Ismered a hibáimat. Pontosan másik módszer. Ismered a múltamat. És fontos a megbocsátás. Megbocsátok. Őszintén kedvelem is. Én is kedvelem még. Szia, Charlie! Van még valami, amit ne láthatod. Ja, jó. Azt hiszi, hős a papája. Nem elírom. Jane szerint a világ idejét az a 19. Egy mosoly. Sokátra képes. Ez jó. Jó szórakozás. És most a legjobb rész. Nyomozóink a kemény munka mellett is tudnak szórakoztatni. Jó, újra Isten. Milyen szórakoztató is volt most már tényleg bennünk. Jé, nagyon már. Új júval. Szórakoztató filmsorozatok minden szerdán és csütörtökön 25 óra 15 perctől. Na, végül csak nem akadozik. Hát, kezdjük ott, hogy miket csináljak, milyen gépeket, írják meg kommentben. Jó. Ott lerakni. Na, lássuk. Olyan jó együtt megélni a pillanatot, de mindent elront, ha nem tér a bölcsös hasonlás. Ó, már megint nem. Nézem. Think. Jó. Ó, uram. Szia, anya. Ez a lámpa minek? Ez az. Ez már nem ez az. Várj, de ez. Na, találtunk egy jó kis tányát. Jó sok érc, reméljük. És akkor tudunk még több képet csinálni. Na, mindegy. Hogy ez jó, ez tekint, csak néha úgy csinálni. Nem úgy adom, hogy nincs, csak... Ugye, mert átmegyben ilyen nagyon modern dolgokba, mint a rendes Minecraft például. És szerintem örökre mentem föl. Come on, come on. De sokat szeretném azt. Új Protectem Refresh átlátszó hősi tűnapozó spray. A világ első számú napozó márkányától, a Niveától. Ó, te világos meg. Üdvözlünk a Rapböldben. Hogy tetszik? Hideg? Még hideg? De az íz a legfontosabb. Ezért szeretik olyan sokan a Rapböldben. Na megnézzük, hogy valahogy meg lehet-e valósítani. És természet. A zöld papos Rapböldben
Szóval most neked való termékeket érhetsz, ha Markot Ja, meg lehet valósítani. A följutást. A Polifárter Európa viasztartalmú, harcáló farcú, Jaj. téren kiváló, és hosszú évekre Most. vitálta. Kiemeli a farcú szépségét. Polifárter Európa az új család. Tényleg meg kell nézni, hogy miben jár. Jó, békés, akkor jó. Ó, Lazori. Az Exoderil egyedülálló tudatának köszönhetően gyorsan enyhíti a vezetést, és képes elpusztítani a bombát. Exoderil egyedülálló Oké. A kockázatokról és mellékhatásokról orvossal a beteg tájékoztatót, vagy kérdezzenek kezelőorvos gyógyszerészét. Figyelj, most őszintén. Fogtál te már? Soha. És hogy nyertél más sört a barátodon? Soha. Az aranyászok értékeli az igaz barátságot. A teljes barátodunk Köszönöm. vitászokon, ha kódra, játszóvá Ez jó. aranyászok, az igaz Ez olyan jó. Most tetszik. Most olyan jó. Olyan jó. Nem azt mondom, hogy nem jó vele játszani. Vannak olyan napjaim, amikor mindig lesz a játékot, de most mégis jó. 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 Értünk. Vele nem akarok lemenni, mert ott van. Ja, oda úgy érzem, nem megyünk, tényleg. Papá. Oda nem megyünk, ez biztos. Most menjünk a másikra. Menjünk el. This is the show. Jó, ez nem a szén. Szerintetek ez mi? Nem szén. Na, itt van a kis gátunk. Itt lesz szeret életünkre. Ott az nem szén, mert a szén az nem marad így. Ilyen még krinyik, az mi? Jaj. Ó, yeah! Ott föl tudunk menni. Na, azért. Most van húzás is. Nem megy sehová. Charlie, ki ez a nő? Te barátom. Te vagy a barát. Ránéztünk. Egyszer, 8 évvel ezelőtt. Nem is láttam. Nem egészen. Ez olyan fárasztó. Nem fárasztó. Jó. Na, gyerünk gyerekek. Kibírjuk. Bányászál gyorsabban. Jaj! Itt alattunk lesz valami. Ezt elmondom. És mi van azzal, amit mondtál? Tudod a múltról és a megbocsátásról? Jó. Na, de már tényleg. Oh, köszönöm téged. Tudnék szólni az számomra. Na, nem baj. Jaj. Menj ne. Hülye. Menj ne. Oda, jaj. Nem akarok megfulladni a vízbe, de nem tudok úszni. Jaj, mi volt ez a hirtelen bug?
hiszem, Rose, most is ezt tetted. Mászom. Oké, nem azért jöttem, hogy töröket tegyem arra, amit ad. Na, fent vagyok. Akkor miért jöttél? Jó. Hogy elmondjam? Nem veszlek el. Na, megyek. Megnézzük, mit szereztünk. Amikor perec, nem most szerettük. Grinch, Vörös, Ruby, Ránió, Szín, Nem hiszel nekem. Tungsten, Szép, hogy nem hiszek, folyton csak hazudok. Vasércet, Kort, szerintem már nem most szereztük. Szeretem volna, Szilvert! Jaj, Lid. Jó. Ja, és még kettős Blue-t, bűtő lehet tudjátok. Nem tudom, az biztos. Igen, ez túl sok volt neked. Aha. Ezután élni nélkül. Na, masszal fölfelé gyerünk. Hajrá. Tűzső. Kiégett ez az utolsó szentély. Jaj. Ezzel nem tudom kezdeni szerintem. Jó, az megvan. Kérdésem. Szia! Szia, Richard, megint én vagyok. Nem tudok. Bocsáss a üzenetért. De akkor nem zaklatlak. Azt mi ez? Még egyszer, Nem bocs, tudom. a tegnap esti rettenetért, de ahogy te is mondtad, Én tudok ilyet is. sajnos nekem megrészíteni kell és öltönbe zárni. Na, ez kicsit drága. Puszikat! Ez se olcsó, bizony. Puszi! Puszika. Yes, tényleg. Yes, bad box. Kell gunika. Te szenték gumi. Ja, ott is gumi. Gumi. Szélettem a gumi. Come on, this is the show. Jó, még mindig fejembe van ez a fejembe. Amikor jó kapcsolatban élet. Mondott, amikor nem vissza a mániát leteszik sátánistában. Vagy a kézdumálisája. De persze, Dumelás előtti nével. még felmegyünk. Én láttam volna egy tudónak a bugyjában. Hoho, tele vagyunk. A lényeg, hogy a rossznak, mint volna egy hatodik érzéke arra, amikor boldog vagy. Gyorsan kell mennünk. El kell ide. Szenték, Igen, de ha itt van, gyerünk el. túl játszotta a szerepét. Nem töröd bennek az esküvő maszlagnak. A biztonság kedvéért ne vegyünk ajándékot? Nem ez a veresben egy ezüst borsod? Nem veszünk veresben ezüst borsodot. És tehén formájú tejkiatot készen festekik a feszülálja jól landokat. Ezt is kell, ezt. Nincsen esküvő! Mindent jártam. Jó, így, ahogy adatjálni, hát többen én ellen, hát örveszek valami szépet Róznak. Jó szavét, hogy főzek 995-ért. Kosárba. Hiszem, ezt ide előttetem. És most elmegyünk karul nézni. Szépen. Hát, nem találtam túl sok. Tényleg nem csináltam V-pontot. Neked hoztam. Ide csinál. Ez itt mi? Ó, nem áll visel. Itt lakok, érted? Itt lakok, és nem mentem vissza. A mai napig zajongért. Akkor csináljunk egy V-pontot. Oké, rendben, Homer. hogy a mai napig sumárok a teljesítményem után. Tényleg nagyban. Igen, sejtettem. Na, kész. Csak ennyi. Oké, lehetséges, hogy kialakult Ott. valamiféle barátság, de ez nem változtat azon, hogy nekem milyen halál vagyok rémben tulajdonképpen. Ja. Na mindegy. Szerintem ennek a résznek ennyi is
lenne. Mire akarsz kiugatni, hogy szerelmes vagyok ahhoz? Szerintem Igen. Ennyi. Akkor ennek a résznek ennyi is. Na. Ennyi volt ez a rész. Lassan készül a következő. Sziasztok! Tényleg bírom verte. És nem